A Tátra utcában, a lakásunktól pár lépésre egy autógumi szerviz található. A szerelők egyike főleg reggelente, amikor a napfény a ház homlokzatán lefele haladva egészen a földig ér, a műhelyük előtti redőnyre támaszkodva szokta figyelni az utcai történéseket. A műhely kapuja nyitva áll. Az út egyenesen a járdán átvezet a gumiabroncs raktárához. A terek itt mintha fellazulnának. Kint és bent anélkül egybeolvad, hogy szétválasztódna. A Radnóti Miklós utcában beszűkül a perspektíva. Parkolókocsik foglalják el a járda kétharmadát. Itt számomra még tömörítettebbnek tűnik az utca, mint máshol. Az egymás mellett sorakozó lökhárítók és házfalak között van, hogy csak fél méternyi marad a gyalogláshoz. A tér szűkössége interakciót provokál. Közelebb hozza egymáshoz a járókelőket. A tér kölcsönhatásba lép az emberekkel és fordítva is. Az emberek hatnak a térre és egymásra. A Váci úton nem ütközök emberekbe, falakba vagy parkolókocsikba. Helyette a West Endbe ütközik a tekintetem. Mint egy zátonyra futott teherhajó, teli vacak, színes árucikkekkel, ígéretekkel emelkedik ki az utca szemben lévő oldalán. Térben és időben dominál a jelenség. A járókelők itt a fogyasztás ritmusához megfelelő ütemben gyalogolnak. Sietve és gyorsan közlekednek, mint a kocsik a négysávos autóúton. Felveszem az emberek lépéseinek ütemét, és gyorsabban haladok, mint ahogy máskor és máshol szoktam. A nagy kereszteződés után megváltozik az atmoszféra. A West Endet magam mögött hagyva decimálódik a tömeg, és így elszórt járókelőkké alakul át. Az előző utcához képest kitáruló ürességnek érzem az új látványt, amely megengedi szemeimnek a távolba tekintést. Egyben elengedi a tekintetem a közelben lévő dolgokat. Így ilyenkor ismét teret kapnak a gondolataim, ábrándozásaim és fantáziám. A Lehel utcában a gondolataim elengedik a jelent. Belegondolok, hogy régen, amikor gyerek voltam, milyen volt a nagymamámmal a Lehel piacra járni. Elképzelem, hogy majd milyen útvonalakon fogok haladni a városban, ha a kisfiam nagyobb lesz. És hogy melyik útvonalon fogom számolni a lépéseimet, és hogy hol lesz a kiindulópont, és hol a cél. Valahogy pont ezen a részen sűrűbben jönnek elő az emlékeim, aminek többek között az az oka, hogy az utca kulisszája teli van befoltozott és befoltozatlan, a múltban keletkezett sebekkel. A Lehel utcában egy átmenetileg felállított, kékre festett farostlemezfal próbálja elkeríteni a mögötte lévő lepusztult, romos területet. De pont azáltal, hogy el akarja rejteni ezt a szeméthalomból, gazból, téglákból álló tájat, amelyet mégis megtekinthetünk a már szintén szétrepedező farostlemezen keresztül, szinte felkéri a járókelőt arra, hogy elképzelje, milyen épületek álltak itt régen, azokban milyen emberek éltek, és hogy milyen történetek zajlottak ezen a helyen. Ha a Bulcsú utcába befordulunk, az utcától már előzőleg megszerzett szélesség a még meglévő csenddel bővül. Nincsenek boltok, és alig marad járókelő. Ismét egy láthatatlan határon lépünk át. Bulcsú utcai gettónak nevezték régen a környék lakói ezt a részét a kerületnek, de a pár évvel ezelőtt felhúzott modern lakóházak az utca közepe felé mást ígérnek a kerület jövőjének.
Minél mélyebbre kerülök az alagútba, annál erősebb a bűz. Ez addig fokozódik, hogy felgyorsulnak a lépéseim. A tekintetem az alagút végéhez ér, és annál, az egyre növekvő fénypontnál leragad. A lépéseim keverednek a középen elhelyezett, laza fémlemezek hangjával, amelyet a vízhang felerősítve visszakatapultál hozzám. A meglazult lemezek, melyeken megszámlálhatatlan lépések haladtak keresztül, zörgés helyett fémes sikolyra hasonlító hangot adnak, mikor rájuk lépek. Szitokszavak és vulgáris szlogenek olvashatóak, vonalas rajzok falloszokról, mellekről és nehezen beazonosítható, élénk színekben ismeretlen eredetű és jelentésű mozaikszavak láthatóak az alagút falán. Közöttük néha felbukkan egy-egy szerelmi vallomás. A félelem centrális érzésnek tűnik az alagúttal kapcsolatban, de valójában nem önmagától az alagúttól fél az ember, hanem a másik embertől. Tehát fel kell venni egy magabiztos szerepet. Ha az alagút másik végén kiérek a 6. kerületbe, gyakran a múlt meghitt érzése jön fel bennem. A 6. kerület budapesti éveim alatt otthonommá vált. Itt volt az ágyam, itt képzeltem el a világot. Az életem középpontjából különböző kapcsolatok vezettek más helyekre, amelyek közel voltak hozzám. Közelemben voltak például az utcában lévő kis üzletek. Például a papírírószerbolt, ahol gyerekkorunkban játékokat vett nekünk a nagymamám, a lepusztult hentes és a drága piros közért a sarkon. Ez a közelség egyrészt azért alakult ki, mert sok időt töltöttem ezeken a helyeken, és hozzám közel álló személyek fűződnek hozzájuk. Másrészt ennek a közelségnek van egy másik, indirekt és mélyebb dimenziója is. Apám itt járt egyetemre, mielőtt megszülettem. Sok története az Epres kerten belül zajlott, ahol a szobrász szakra járt. A történetei alapján ismertem meg az Eprest, mielőtt saját magam léptem volna be először ebbe a kertbe. Az idegen és ismeretlen idővel ismerős lett, közelebb került hozzám, és végül az otthonommá vált. A földrajzi középpontom áthelyeződött, és vele együtt a városom határai is eltolódtak, és egymásra helyeződtek. Viszont a régi határok nem igazán oldódtak fel. Sokkal inkább elkezdtek egy ködös és ambivalens formát felvenni. A sinek mögött lévő 6. kerülethez való hozzátartozásom és kötődésem nem tűnt el. Ugyanakkor, amit korábban idegennek éreztem, többé már nem volt az. Miközben a földrajzi begyökerezettség megváltozott és oldalt váltott, a másik oldalról szóló történetek és elbeszélések éreztették velem leginkább a kapcsolatot.